Sziasztok! A mai videóban szeretném megmutatni a házvásárlás utáni első nagyobb projektemet, egy házi készítésű kandalló kivitelezését. Akkor is fontosnak tartottam, hogy több lábon álljon az ember, ami a fűtést, áramellátást és a meleg vizet illeti. Ez az energiahordozók ára és kétséges elérhetősége miatt mára csak tovább erősödött. Természetesen utána jártam a dolgoknak építés előtt, és 12 éve, mikor építettem, az volt a trend, hogy vett az ember pár itongtéglát, zárdszelvényt, gipszkartont, és ezekből a hőszigetelő anyagokból gyorsan összedobott egy kandallót. Nem tudom, hogy változott-e valami ez ügyben, de ez részemről egy óriási nagy nem. Én sokkal inkább egy cserépkályhához hasonló megoldást szerettem volna, ahol van megfelelő hőtároló tömeg. Így a tömör tégla mellett döntöttem. A másik kritérium az volt, hogy ne szívja el az oxigént a légtérből, illetve pótolja azt valahogy. Ehhez külső levegő bevezetésére van szükség. Most körbenézve a neten látom, hogy rengeteg gyári megoldás van már erre. Egyes kandallók gyakorlatilag rendelkeznek külső légbeeresztő csatlakozásokkal. Mi ilyennel nem találkoztunk annó, így kicsit más megközelítésben lett megoldva ez a probléma. Nem a kandalló égésterébe van közvetlenül bevezetve a friss levegő, hanem a kandalló mögött egy szigetelt csövön keresztül. Így két külön folyamat játszódik le. Ha beindul a hőtermelés, akkor egyrészt maga az égéstér levegőt szív be a front nyílásain keresztül, ami távozik a kéményen keresztül. Másrészt viszont a kandalló mögött felhevülő levegő elkezd felfelé áramolni, és beszippantja kintről a friss levegőt. Ha nem megy a kandalló, akkor sincs semmi probléma, mert a hideg levegő megreked ebben a csőben. Esélye sincs felemelkedni, hogy a kürtő tetején keresztül hűtse a szobát. Örültem volna, ha az új házban a meglévő halaim is nagyobb helyre költözhettek volna, így a levegő bevezetésén kívül szerettem volna egy minél nagyobb akváriumot is elhelyezni a nappaliban, a lehető leghelytakarékosabb megoldással. Különálló bútort nem szerettem volna elhelyezni, erre jött az ötlet, hogy beépíteném a falba egy amolyan térelválasztónak. Így, hogy ezen a 2 méteres szakaszon felbővítettem a falat 25-ösről 38-asra, duplán nyertem. Alul így ki tudtam alakítani a légcsatornát, felül pedig el tudtam helyezni egy szélesebb akváriumot. Miután megszerkesztettem a méreteket, nekiálltam a falazásnak. Középen felül látszik a szigetelt légcsatorna. A külső oldalon szúnyoghálós műanyag elem fedi a csatornát. Elkészült az első 2 sor. Mini-boltív zárja az üreget. Csiszolt, vágott téglák borítják a fogadószintet és az alsó párkányt. A lábazathoz is összevágtam a téglaszeleteket. Kifugázva. Most jól látszik a légbeömlő nyílás hátul. Kandalló elhelyezve, külső fal elindítva.
Ha tartós füstcsövet szeretnénk, mindenképpen saváló idomokat válasszunk. Főpróba a végső falazás előtt. Pár óra falazás után kialakult a kürtő nagy része és az akvárium helye. Éles szemű technikusok észrevehetik, hogy hiányzik az akvárium feletti poroten átidalóról a nyomott töv kifalazása. Illett volna még legalább egy sort felfalazni ide is, de igazából itt ez csak önhordó kellett, hogy legyen. A kürtő csirkehálóval lett bevonva, hogy jobban megtartsa a vakolatot nagyobb hőhatásnál is. A vakolást kőműves végezte, mert az nem tartozik a kedvenc elfoglaltságaim közé. Készül az akvárium váza. Felül ajtónak és világításnak, oldalt pedig a külső szűrőnek lett kialakítva a hely. Szárad az elkészült vakolat. Festés után. Az ide tervezett egyedi 270 literes akvárium épp készülőfélben van. A kürtő tetejét két ilyen takarólemezzel fedtem le, nehogy bedobáljanak valamit a gyerekek. Parkettázás és lábazatragasztás után. 12 év használat után jelenleg így néz ki a kandalló. A parkettát nemrég cseréltem le egy világosabb színűre. Eddig problémamentesen működik a rendszer. Minden télen használatban van. A kürtő és az oldalfal reggelig tartja a meleget. Remélem találtál benne hasznos információkat. Ha tetszett a videó, iratkozz fel a csatornámra.